napot, kívánjuk, hogy legyen még sok ilyen szép napot! Mindenki látja, hogy milyen szép időnk van. Valóban leteszem, hogy először szép. No, kérem szépen. Ugye mindig hangsúlyozzuk, hogy ha túrát szervezünk, időben indulni lehet. Azt az érkezés az teljesen bizonytalan. Most ezt tovább lehet fejleszteni. Már az indulás is bizonytalan. Ez a pillanatnyi helyzet. Most egészen biztosak, hogy mindenkit megnyugtassak, mielőtt 12-ig biztos, hogy nem történik semmi. Megbeszéljük az általános dolgokat, és legközelebb 12-kor újból összejövünk, és meglátjuk, hogy mi a folytatás. Addig mindenki rakja össze a hajóját, bármi kérdés, kérés van, akkor azt addig rendezzük. Minden esély megvan arra, hogy ez délutánra gyengülni fog, estére egészen biztos. Én úgy tervezem, hogy ha elkezd gyengülni, akkor elindulunk, aztán eljutunk valameddig. A helyzet az nyugaton változatlan. Ismét egy picit várunk, én megint abba bízom, hogy az lejjebb fog állni, minden jel arra mutat. Az összes meteorológiai oldal azt mondja, hogy ez folyamatosan gyengül, kelet felől. Sokkal határozottabban, mint tegnap, tehát a tegnapi nagyon bizonytalan volt. A saját véleményem szerint is ez a 10-11 óra fele elkezd csökkenni, délutánra meg fog állni, estére lehet, hogy teljesen megáll, 10-11 óra megáll, ez úgy teljesen. De ez folyamatosan gyengülni fog. Ezt a kis időt szerintem még bírjuk ki, most nem szaladjunk neki itt a vadszélnek. Én egy 11 órás halasztást javaslok, és akkor meglátjuk, hogy hova megy. Kérem, ez most már szépen legyengült, és tovább fog gyengülni, nem sokára kisüt a nap is. Elindulunk, a következő kérésem van. Tehát kimegyünk. Már eleve az indulásnál ugye akármilyen szél van, tessék rá figyelni, hogy mindig a környezeti erőkkel arányos motorerőt használunk. Tehát ha gyenge szél van, akkor csak nagyon kicsit erőkkel, kicsit többet, és nem folyamatosan bőgetni kell, nem autó. Ez rögtön mindenkit mosogat, hogy helyen egyet, autó elfelejt, hajóban lendületeket veszünk. Tehát egy hajó kitolat, annak nem kell végig hátrába lenni. Azt veszek egy lendületet, üresbe rakom, viszi a lendülete, lelassul, kapcsolok egy előrét, nem siettetem, nem dörök rá a gázra, adok egy közepes erőt, és a kormányra nagyon figyelek, nem ott lent matatok, hanem adok egy erőt, és próbálom irányba tartani. Most egy picit több erőt kell használni, mert fúj a szél, mint szélcsendbe, de arra figyelj, hogy a hajót mozgatni kell, nem folyamatosan nagy erőkkel vártatni előre-hátra. Nagy vitorlát mindenki szépen csomagolja össze, egyelőre az nem kell. Ki fogunk menni, motorral indulj el úgy, hogy legyen előkészítve a fokrollered. Amikor kiérünk a kikötőből, innen megcélzod azt a oszlopot, amiken a szobor van, a piros-fehéred. Előtte mindegy vitorlással megfordulsz, és elindulsz arra Füred felé. Motorral kitekered a fokot, és eltávolodunk a déli parttól. A vitorlákat lobogni, tehát húzd be a lobogás határáig, ne csatlogjon, mert szétszakad. Ha breffelni szeretnél, akkor megteheted, hogy a fokból egy kicsit felét visszatekered, de úgy tekert föl, hogy az tömör legyen, és akkor a deck sinnel követni kell. Ha a fokból föltekerek, akkor ez így fog állni. Ennek mindig ide kell a szemfelezőbe tudja, hogy most áll. És ha a fokból föltekerek, akkor a sít annyira előre kell vigyem, hogy az ismét egyszerre húzza az alját és a tetejét. Tekerjük föl belőle. Amikor tekered föl, vigyelj rá, hogy jó tömören tekerje, jó, ennyi elég is. És akkor előre megy, egész előre mehet a sík. És együtt húzza az alját tetejét.
De mondom, én a fogrepelét most igazából nem tartom szükségesnek, ha csak fokkal megyünk, simán elmegy. Egy hajó, hogy dől, az teljesen természetes. Ne akarj egyenes hajóval menni, mert az a motorcsónak. Tehát ez is most meg fog dőlni, lesz egy jó kis dekvizet, és azzal tudsz menni. Kormányozni kell, nem húzni, finoman vezet, és vedd tudomásul, hogy dől. Nem lehet elkerülni. Ha nagyon megdől, egy picit célfelé kormányzol, de nem szabad úgy, hogy állandóan lobogjon a vitorla. Picit felobban a vitorla, vissza, és ahogy majd gyengül a szél, meg ahogy megszokott, kialakul erre egy rutin. Kérdése valakinek. Egy kérésem nekem van, az urakból, a ninfából kérek, valaki jön át a Gyuláékhoz most délelőtre, segítsen. Jó, tehát a Tihanyi szorosnál picit összevárjuk egymást, és onnan is megyünk föl az északi part mellett végig. Ha nagyon jól haladunk, akkor még nem kizárt, hogy bekötünk Trépfülöpön, a Zanzibárba, attól függ milyen, hogy haladunk, meg mennyi időnk van.
Jó reggel! Aki bújt, aki nem. 9:30. Az időjárás az ilyen gyengülő, észak-észak-keleti szelet ígér, ami azt jelenti, hogy szépen krájcolunk visszafele. A cél az a következő, miután mondom, várhatóan ez a szél, ez folyamatosan gyengül, egy kicsit fordul kelet-észak, vagy igen, észak-kelet felé, de most még azért elég északi, ha megnézitek, itt még nagyon jó irányba állnak, tehát ha most elindulunk, akkor tudunk menni Badacsony felé. Arra számítunk, hogy valószínűleg sokat fog gyengülni, sőt a déli órákra meleg lesz, 30 fokot ígér, bemelegszik, és leáll. Ezért aztán elindulunk picit visszafele. Éjszakázni szemesen szeretnénk, viszont mindenképp meg szeretnénk legalább egyszer valahol állni. Minden bizonnyal Révfülöpön, ahogy eljöttünk ott a kiszögelésnél, az Zanzibar nevű műintézménybe valahogy kikötünk. Az egy elég népszerű túrahely, és ilyen keleti szél van, akkor ugye a Lelléről, Bogláról elég sokan átjárnak ebédezni. Lehet, hogy ott egy kicsit majd variálni kell, párhajót akár horgonyon, kint hagyunk, aztán kimegyünk kávézni, ebédezni, kinek mi ízlése szerint. Ha nincs nagy forgalom, mert északi szél vagyok, nem szeretnek rejtszolni, tehát akkor nem jönnek át, és akkor valószínűleg sem több, ők sem, és akkor több vendéghely van. A másik, ez az egyik program, amire mindenképp lehet számítani, a másik, meg ha nagyon leáll, nagyon befülled az idő, akkor meg összekötünk, és akkor lehet egy nagy pancsolást tartani, tehát egy fürdést, hát ez is ízlés szerint, a víz annyira még nem hideg, hogyha igazán bemelegszik az idő, akkor ez egy felfrissülés, tehát összekötjük a hajókat. Tegnapi napról pár tapasztalatot, hogy egy többeknek voltak problémái reffelés, vitorlával, ilyesmivel. Tehát nem győzöm hangsúlyozni, és nem tudok újat mondani, nem a hajónak kell szélben állni sem a vitorla felhúzáskor, sem a reffeléskor, hanem a vitorlának. Tehát ha te mész ilyen félszél, negyedszélbe szépen a fokkoddal, akkor ne csinálj a világon semmit, menjél tovább, kiengeded a vitorlát, a szélbe fog állni, fölhúzod, elrendezed és behúzod a sottot, elengeded a dirket. Ugyanígy le is tudod engedni. Elengeded a sottodat, megemeled a dirket, elengeded a sottot, leengeded a vitorlát, azt amikor len van, behúzod középre és szépen összehajtogatod. Nem a hajóval kell variálni, ki kell engedni a vitorlát, meg behúzni. A grósott az ugye azért van hosszú, hogy hosszan el lehet engedni, tehát a cég nem herdálja ezt a sok kötelet, arra mind szükség van. Tehát azt lehet használni. És ugyanez a reffelésnél is, ha reffelni szeretnél, meghúzod a dirket, elengeded a grósottot, leengeded, megkötött elől, megfeszített hátul, visszaengeded a dirket, besottolsz, kész. A hajó közben stabilan, egy irányba megy, nem billeg, nem beggel, nem pörög, nem pirioettezik, egy irányba gyönyörűen el lehet menni. Nem kell vele variálni, a vitorlának kell szélbe állni, nem a hajónak. Szélbeálló hajó az össze-vissza pörög, nem beszélve, ha a fok még benn van, akkor az lebeggel, akkor az még fölborítja. Tehát kívülről nagyon mókás látvány egy ilyen piruettező hajó, belülről közel sem ilyen, és ez simán elkerülhető. Kérdése, kérése bárkinek. Jó, ha nincs, akkor start. Thank you.
Az időjárás előrejelzés azt mondja, hogy északi a szél, időnként megélénkül, ami nekünk ideális lenne. Innen nincs semmi más teendő, mint a tihanyi szoros becélozni, hogyha van rá módunk, és arra valahogy átjutni a szoroson. Ha átjutottunk a szoroson, akkor hozhatunk be is döntéseket. Ha nagyon bemelegszik az idő, jó napsütés, egyebek, akkor ott meg fogunk tudni állni, még egyet fürödni, hogyha gyorsan átjutunk. Ha nem, akkor... De odáig valahogy el kell vergődjünk. Hát egyébként meg így már nem találkozunk, így aztán mindenkinek köszönöm a részvételt. És hát akkor, aki úgy gondolja, én azt mondom mindenkinek, aki most gyakorolni jött, nyugodtan induljon el. Nagy alázattal, óvatosan, lassan. Csinálja. Ez csak gyakorlat kérdése. Minél több hibát követsz el, annál több mindent tanulsz meg. Anélkül, hogy ne kövesse hibákat, nem tanulsz meg semmit. Ez csak a saját hibáid kiértékeléséből jutsz előre mindig. Olyan nincs, hogy valaki ne hibázzon. Attól nem kell félni. Csak ha óvatos vagy, akkor kis hibákat fogsz elkövetni, ami javítható. Hogyha nem vagy óvatos, akkor nagyokat, ami lehet, hogy sokba kerül. Uram, bocsánat, végzetes. Tehát nem óvatosan. Jó, akkor igyekezzünk olyan 10 óra magasságából, akkor kiválasztatok.